Üdv a csatornámon! Én Lacás vagyok, ebben a videóban fegyvereim átütő erejét fogom tesztelni, illetve összehasonlítani. Ehhez étkezési zselatinból készült ballisztikai zselét fogok használni. Ennek a receptjét, illetve elkészítési módját megtaláljátok a videó leírásában, illetve régi katalógusokat, amiknél az átütő erőt az átütött lapok száma határozza meg. És akkor lássuk a fegyvereket. Első fegyverünk egy légpuska lesz, ez egy magyar gyártmányú légpuska, körülbelül 40 éves lehet, 30 éve van a birtokomba, távcsőfelfogatás saját készítésű, bőven a Magyarországon megengedett 7,5 joule torkolati energia alatt található az ereje, olyan 5-6 joule-t tudhat. Nézzük, milyen kárt okoz a zselatinba, illetve a magazinon. Ballisztikai zselatinba kb. 8 centit fúródhatok be, de mivel a lövedéket nem látom, nem tudom pontosan megítélni. Nézzük a magazint. Körülbelül a 235. oldalig okozott sérülést. Itt van a golyó. Másodjára nézzünk két íjat. Egy 44 fontos kassai íjat, és egy 42 fontos Grózer íjat. Érdekesség, hogy a Grózer íj az alacsonyabb fontérték ellenére erősebb, mert nem 30, hanem 28 colon van mérve az ereje. Egy-egy piros vesszőt kilövök a Grózer íjjal, és egy-egy fehéret a kassaival. Jó, jöhet a kassai, fehér vesszőkkel. És akkor lássuk. Első piros vesszőnk. Tizennégy és fél centiméter mélyen ment be a ballisztikai zselébe. A fehér 13 centiméter mélyen. Nézzük a magazint, milyen sérüléseket okoztunk. Itt a Grózer az 505. oldalig okozott sérülést.
a kassai, így az 580. oldalig. Érdekes, hogy a zselébe nem ment be annyira, de a könyvön nagyobb sérülést okozott. Az első lövés fölé ment. Következő fegyverünk, egy különlegesség, egy kés, ami ki tudja lőni a pengéjét, egy rugó segítségével. Nézzük, milyen kárt okoz a zselatinon és a katalóguson. Majdnem 4 cm hosszan ment be a zselatinba. Ez még nem halálos, de azért nem egy kellemes találat. Nézzük a katalógust. Körülbelül a 160. oldalig okozott sérülést, ami nem is olyan rossz. És most lássuk a nyílpisztolyokat és a nyílpuskákat. Elsőként 2 lövetű ismétlő nyílpisztoly, 80 fontos karok találhatók benne, ugyanolyan erős, mint egy gyári 80 fontos nyílpisztoly, csak némiképp több lövés leadására képes. Kilövök egy-egy vesszőt, balisztikai zselatinra és a prospektusra. Balisztikai zselébe 6 cm mélyen fúródott be. Katalógusunkon vessző hegye, körülbelül a 360. oldalig okozott sérülést. Legújabb nyílpisztolyom 160 fontos, ebbe is 2 ugyanolyan nyílpisztoly kar található, de itt már egy közös ideggel működnek, így egyszerre adják le az erejüket. Nézzük meg alumínium vesszőkkel is, nyílpuska vesszőkkel. És lássuk. Itt ez már jóval mélyebben befúródott. 10 cm mélyen. A 8 mm-es vessző, ez is 10 cm mélyen. Ez 9, de ez a
zselatin alját kapta el. Katalógusban a 365. oldalig ment a nyílpisztolyvessző, és a 600. oldalig az alumínium vessző. De ezt a mérést megismételjük. A megismételt mérés a nyílpisztolyvesszők a 420. oldalig okoztak sérülést, és a 8 mm-es vessző hegye egészen az 577. oldalig ütötte át a lapokat. Folytassuk a teszteket a nagy számszeríjakkal. 2 lövetű nyílpuska, 2 darab 120 fontos kard található benne, de lehetne akár 150 vagy 175 fontos is. Ballisztikai zselatinba, ami azóta egy kicsit megpenészedett, 2 lövetű nyílpuska, 15,5 cm mélyre hatolt be. Katalógusban 565. oldalig okozott sérüléseket. Következő fegyverünk, kompakt nyílpuska, 150 fontos kard található benne, hátratolt elsütő berendezéssel van ellátva, így nagyon rövid tud lenni. Speciális számszeri távcsővel van szerelve, ami, megpróbálom a kamerába megmutatni, 4 szálkeresztes, 4 különböző távolsághoz. És akkor lássuk, mit okoz a zselatinon és a katalóguson. Ballisztikai zselatin. És egy a katalógusra. Ballisztikai zselatinba 16,5 cm mélyen fúródott be. Katalóguson a 940. oldalig okozott sérülést, ami egy igen szép eredmény. 7 lövetű ismétlő nyílpuska, ebben is 150 fontos kard található, mint az előbb látott kompakt nyílpuskában, viszont
egy 7 lövetű tárral van ellátva, és egy alsó elrendezésű felhúzó szerkezettel. Így a fegyvert nem kell minden lövés előtt a földre helyezni, hogy fel tudjuk húzni. Kilövök egy-egy vesszőt, zselatinra és a katalógusra. Balisztikai zselatinba 18 cm mélyen fúródott be. Katalógusban a 683. oldalig okozott sérülést. A végére hagytam a legnagyobbat, csigás nyílpuska, körülbelül 130 font az ereje, viszont a nagy csigáknak köszönhetően majdnem 40 centi hosszan gyorsítja a vesszőt, ezért nagyon erős és nagyon pontos. A karok 2 darab 150 fontos nyílpuskakar felhasználásával készültek. Távcső ugyanaz, mint a kompakt nyílpuskánál látott számszeri távcső. És akkor lássuk. Karbonvesszőt használok hozzá. Első lövés a ballisztikai zselatinra. És a második a katalógusra. Csigás nyílpuska, kissé megpenészedett ballisztikai zselatinba, 25 cm mélyen fúródott be, és a katalógusban, hát gyakorlatilag ezt pont átvitte, ami 1024 oldal. És még egy picit beütötte a másikat, még 60 oldalt. Tehát összesen 1084 oldalt ütött át. Ami azt hiszem elég brutálisnak mondható. Nézzünk pár igen brutális heggyel felszerelt vesszőt. Egy modern vadászhegy. Ezt a csigásnyílpuskából fogom kilőni. Egy kétélű modern vadászhegyű vessző íjhoz, és egy kovácsolt hegyű, szintén vadászvessző az íjhoz, és 3 tradicionális nyílpuskavessző, páncéltörő, vadász, és könnyű páncélok ellen egy hegyes páncéltörő vessző. Egyesével kilövöm őket a ballisztikai zselatinra.
és megnézzük, mit okoznak. Eddig minden vessző gyakorlóheggyel volt szerelve. Ez kicsit a tetejét kaptál, majd megismételjük. Kovácsolt Vadászhegy. Modern Vadászhegy újra. Modern Vadászheggyel szerelt vessző. Zselé tetejét kapta el. Nagyon brutális vágást csinált. Nem ment be túl mélyen. 9 cm mélyen, viszont nagyon széles vágást csinált a zselatinon. Kovácsolt Vadászhegy. Itt volt. 12 cm mélyen ment be. Szintén egy brutális nagy lyukat csinált. És most nézzük a nyílpuska vesszőket. Először a Modern Vadászhegyet. Csigás nyílpuskával. És a 3 klasszikus vesszőt, tradicionális vesszőt, a kompakt nyílpuskából fogom kilőni. Aminek az ereje megegyezik egy bármilyen boltban kapható, ugyanilyen 150 fontos karral szerelt nyílpuska erejével. Hegyes páncéltörő. Normál páncéltörő. És végül a Vadászhegy. Nézzük először a modern 3 élő Vadászhegyet. Egész brutális 22 cm hosszan ment be a zselatinba, szép nagy vágást csinálva. Ettől vesszőtől a zselatin szét is repett. Ó, a hegye benne maradt. Heggyel együtt körülbelül 19 cm mélyen ment be.
hosszú, páncéltörőheggyel ellátott vessző 21,5 cm mélyen ment be, és végül meg sem bírom mozdítani. A páncéltörő vessző 23 cm mélyen ment be a zselébe. Végezetül nézzük meg, mit okoz a zselatinon egy katona, ismertebb nevén Samurai Card, majdnem a 2/3-áig bement. A 10 cm vastag zselatint 18 cm mélyen vágta be. Köszönöm a figyelmet, és viszlát!